De jó vastagon. Ami pisztácia, mi? Úgy, hogy legyen rajta, hát látsz ide, lehetne kamionba enni, kocsiba, traktorba. És a kánhátősége milyen? Mi? Vissza, hogy kell nőni. Tégy a végére még. Kánnak egyet a főnöknek. Jó. Mit, most jó, megtűntem az övét. Nem, az övét vékonytan csak, ő itthon van egyet. Nézd meg vékonyan és a kenyerát, hogy megszabja. Csepp paprika milyen volna. Vagy piros arany. Vagy azt a paradicsomokon is azt írja, hogy Metalux. Hát nem tudom. Hát jó. Neked hogy fenni? Inni? Jó. Akkor mennyit tegyek rá? Ó, tegyed ember, hát mennyit? Hát annyit magadnak, nézz mennyit tettél. Na nekem is annyit tegyél. Látod-e, dicsérik a kánhátőség is minden, és igazit van. Vagy milyenből csinálnak ezért? Mit? Pálinkát főznek. Akkor most az a tiédé, vagy a főnöké? Az a főnöki, amelyik vékonyabban van kánvár, Ja. az a téd már kisebb, és az a nagyobb bazány. Haló, könyvelőség? Add ide a főkönyvelőt, add ide hamar a telefon. Szervusz Simona, azért hívlak fel, hogy augusztustól a TVS mindenféle mélyfejhaladja, azt kéne, hogy ezeknek a kétsüket, a fizetését vegyük vissza. Hát ezek úgyse tudják menni a bújtésenek, érted? Vegy át vissza, már úgyse adok én nekik fizetését kapni, érted? Úgyse tudják, hogy követni nekik mindent. Jó, annyi az egész. Jó, intézed, ne figyelj, mit csináltok ám? Jó, visszahívlak Simona. Jó Isten csinál. Jó, főnök, kántunk neked is egy korész zsíros kenyát, eszem? Édes Isten, mi a baj? Hagyma nincs nálad? Honnan kaptátok ezt a zsírt? Hát a pócon. Pócon volt, hát ott vannak, azt mondtad a zsír a pócon. Benne a kamrába a pócon, süket, ez nem arra van az a zsír, ember. Hát a nyomós volt ott. Nyomó, az a csapágyakra van az a zsír. Kire? A csapágyakra, a kerekákra, és mindenübe. Hát az olyan, mint a szak. Alá tegyétek meg, tedd le oda ne. Hát azt mondta avokádó. Nem mondtad pisztáciás avokádó. Egy csepp paprika. Hozok, teszek rá, menjetek, intézzétek a dolgotokat. Most az ABC-nak esem.